Apa, mi a igazi magyar karácsonyi étel? Hát a töltő kapuszta. Töltött káposzta? És az meg hogy csinálják? Na gyere, megmutatom. A szalonnál lepirítjük, én szoktam még egy pici sima olaj, mehet a hagyma. Főzzel kümin, édes paprika főzzel. Paprika krém, só, jó sok bors. Ez mi, apa? Ez a sertés gyír. Kicsi pirítod a lis. Hozzához a hús, hagyma minden, összekeveri. Tegyen a savanyú kapuszta, kolbász. Bablevel, megint kapuszta, legyen szalonna is. Sok hús legyen. Tötelék legyen, csináld egy táskát. Még van hús, akkor csináld bádalább húsos gaja. Fél liter, 1 liter víz. Nagyon szeretem a paprika krém, még só, bors, kis tűz, körülbelül egy 2 órá kellene. Ami készül a kapuszta, akkor csinálj lántát. Tiszta zsírben lántát finomlítsd. Berakjuk a fűszerpaprikát. Lántás jöhet a kapuszta, el is készen, jöhet a találás. Nálad mi az, ami nem hiányzhatna az asztal karácsonyból? Írjátok kommentben, hasonló videó bekét, kövess be, van Mester csatornán.